Lelki liftnek hívják ezt a mai istentiszteletet, és hát ahányszor ezt kimondom, mindenki a furcsán szokott rám nézni, ez nem egy ilyen tipikus név, hogy lelki lift. De megtartottuk, úgy döntöttünk, hogy ez így működik, én nagyon szeretem. De mégis mit jelent az, hogy lelki lift? Ugye, ahogy egy lift összeköti a lentieket a fentiekkel, ugyanígy egy lelki lift összeköti az embereket Istennel. Mikor szoktam liftezni? Amikor fáradt vagyok, nincs kedvem, nincs erőm lépcsőt mászni. És ugyanígy a lelki lift is, amikor lelkileg elfáradtam, akkor jó. És az a cél mai estének, hogy így fölemelje a lelkünket Istenhez. Bónuszként ez egy betűszó is, ha kicsit erőltetem, mint lift. Ez azt jelenti, hogy lehetőség Istennel fesztelenül találkozni. Úgyhogy ez a vágyam a mai estére, hogy ez egy fesztelen, barátságos Isten tisztelet legyen, ami felemeli a lelkünket Istenhez.